Kedves vendégeink, nagy szeretettel köszöntöm Önöket Esztergom és környéke kincsei című sorozatunk 40. előadásán, és örömmel köszöntöm mai régi új előadónkat, Esztergom legkiválóbb hadtörténészét, Négyesi Lajost. Korábban már tartott előadás, most kronológiailag kicsit visszafelé haladunk, mert korábban Esztergom 1685-ös ostrom. Tátycsomáról. 1685. Simmel, 1685. Tehát 1685-ös ostromáról volt szó, most 1595-ösről lesz szó. És aki az előadását zenei kísérettel látja el, Pálmai Árpád egyházzenész karnagy úr, fogadják őket szeretettel. Vitézek, mi lehet e széles föld felett, szebb dolog az végeknél. Holott kikeletkor a sok szép madár szól, ki velemben ugyan él. Mező jó illatot, az ég szép harmatot ad, ki kedvesbb minden. Az jó hírért, névért, s a szép tisztességért ők mindent hátrahadnak. Emberségről példát, vitézségről formát mindeneknek ők adnak. Időn, mint jó solymok, mezőn széllyel járnak, vagdalkoznak, futtak. Ó, végbelieknek, ifjú vitézeknek, dicséretes serege, kiknek ez világon, szerte szerint vagyon, mindeneknél jobb neve. Mint sok fát gyümölcsel, sok jó szerencsékkel, áldjon Isten mezőkben. Széllel tündökleni, nem lát díjesz földet, gyönyörű virágokkal. Mezők illatoznak jó szagú rózsák, sok színű violákkal. Merkek, hegyek, völgyek, mindenütt zöngenek, sokféle madár szókkal. Azért ne bánkodjál, én jó vitéztársam, örülj minden gondoktól. Eléggé hordoztuk heában a sok bút, legyen már tőlünk távol. Mostan higyunk, lakjunk, vigadjunk, táncoljunk, távozunk bánhatinktól. Marulus poéta azt deákul írta, én pedig magyarul. Jó lova mellett való füven létemben, fordítgatám deákból. Mikor vígan laknám, vitéz szolgáimhoz, távozván bánhat én túl.
És köszöntök mindenkit, és nagyon köszönöm szépen, köszönöm, hogy eljöttek. Igazat megvalva szívesen ültem volna ott tovább, és hallgattam volna Árpádot. Inkább az Árpit hallgattam volna. Úgyhogy lehet, hogy lett volna jobb, hogyha ő tölti ki ezt az estet, és néha időnként én mondok egy-egy mondatot így a szlájdokról, de hát remélem, hogy így se lesz azért rosszabb. De még halljuk Árpádot a mai nap folyamai este folyamán. Az előadás címe, Esztergom 1595-ös ostrom a helyszíni bejárások tükrében. Az előadás a második felében beszélnék a helyszíni bejárásokról. Az első felében csatlakozva Árpádhoz, ugye ez a két dal, ez megteremtette azt a hangulatot, úgy gondolom, hogy kicsit visszajutottunk 1595-be. És olyan részleteket választottam korabeli forrásokban, elsősorban István F. Miklós leírásából, ami egy kicsit a színfalak mögé enged be pillantani. Ugye, hogyha a 95-ös ostromról elolvassuk a történeti szakmunkákat, Brejt József leírását, Rónai Horvátnak a leírását, vagy akármelyik más történeti munkába, akkor általában egy eléggé szabatos összefoglalását kapjuk az eseményeknek, ugye időrendhez kötve, hogy történt. Én Mansfeld haláláig, Karl Mansfeld keresztény hadvezér haláláig írtam le az eseményeket, de aztán utána, hogy a halála után tovább folytatódott az ostrom, mint egy 63 napos ostrom után sikerült elfoglalni Esztergom várát 1595-ben. De lényeg az, hogy dátumokhoz kötve egy szabatos leírást kapunk általában a történeti szakmunkákhoz, sőt már a korabeli források között is Ortelius Revidius is szinte egy naptárszerűen írja le az eseményeket. Ugye ez egy kicsit olyan száraznak tűnik, és nem látjuk mindig mögötte a katonákat. Azért választottam István F. Miklóst, mivel ő mégiscsak egy magyar történetíró, és István P. szerette a pletykákat, vagy hát nem a pletykákat, hanem a történeteket megörökíteni az utókornak. Nagyon színes leírásokat közöl, de a korabeli nyelvezet meg István F. tömör fogalmazása az időnként azt hozza maga után, az ember, hogy olvassa, ugye elsiklik bizonyos események fölött. És hát kicsit katona szemmel, mint korábban én magam is katona voltam, vagy gyakorló katona, adnék néhány sztorit, mondhatni azt, néhány érdekesebb történetet az ostromhoz. Hogy hogyan zajlottak itt az események. Szóval gondoljunk bele abba, hogy látva magukat a létszámokat, ugye Mansfeld parancsnokság alatt az ostrom kezdetekor, tehát június 21-22-én ide 40 ezer fős katonaság vonult fel, ugye az Esztergom lakossága plusz még körülbelül 10 ezer fő mellette, tehát igen, megszaporodott a város lakossága annak idején, vagy az itt élők létszáma. És ugye velük szembe állt Kara Ali 2300 katonája, akik mellé körülbelül 4-700 fölfegyverzett helybeli férfi ember is beszállt a várostromába, tehát körülbelül 3000 fő volt a várba, aki védte a várat, és aztán utána majd érkezik augusztus elején, július végén egy török felmentő sereg Hasszán Pasa vezetésével, ugye ez egy ilyen 15-16 ezer fős sereg. Tehát, hogyha ezt így összeadjuk mondjuk augusztus elején számítva a létszámokat, akkor közel egy 60 ezer fős sereg kavargott itt Esztergom körül. Tehát ez a maga korában, maga nemében egy rendkívül jelentős létszámú katonasságot jelentett. Másrészt ugye nagyon sok nemzetből voltak itt zsoldosok, tehát a császári német zsoldosok soraiban vallonok, tehát németalföldi zsoldosok voltak, spanyolok, itáliaiak. Tehát szinte egy ilyen kis európai háború zajlott itt. Ugye a töröknél se homogén, mint a Isztambul vagy Ankara környékéről toborzott katonákba kell gondolkodni. Hát voltak közöttük ugye nagyobb részt azért balkáni szlávok, tehát elég sok bosnyák volt közöttük, de voltak törökök is. Tehát az is egy eléggé vegyes képet mutatott. Tehát abban az időszakban, tehát 1595-ben Esztergom egy rendkívül multikulturális nemzetközi találkozó képét mutatta, mondjuk ez nem a legjobb kifejezés, hogy találkozó. Nos, ezt a sereget, amiben ugye a keresztény oldalon a 18.600 magyar katona mellett ugye ott volt, mint egy 20.000, 21.000 más nemzetből származó, más nemzetiségű keresztény katona. Ugye két vezér irányította.
A fővezér Mansfeld Károly volt, de a magyar hadakat azokat Pálffy Miklós gróf vezette. Ennek egyrészt voltak nyelvi praktikusságból is okai, tehát ugye Mansfeld nem tudott magyarul, tehát jobban szót értett azért Pálffy az ő magyarjéval. Másrészt a magyar katonaság, hát igen, nagyon különbözött a nyugatitól. Tehát más értékrend vezérelte őket, hogy úgy mondjam. Sajátságos volt azért annak idején. És most, amiket elmondok, aznak nem az a célja, hogy a magyar katona nimbuszát romboljam, mert hiszen én is magyar katona vagyok, csak én hadtörténészként azt szeretem, hogyha ha tisztában vagyunk azzal, hogy mivel számolhatunk. Tehát, hogy mondjam. Tehát, hogy egy katonának biztosan kell tudni azt, hogy mit várhat el a katonájától. Tehát lehet az előjáró felé hazudni azt, hogy mi vagyunk a legkiválóbbak, meg mi vagyunk a GI-ok, meg akárkik, tehát a héroszok, de a parancsnoknak tudni kell azt, hogy a katonáimnak a fele az mondjuk nem tud pontosan lőni. Ugye? Tehát egy harcban ennek kulcsfontosságú szerepe van. Na most következő néhány idézetben azt szeretném megvilágítani, hogy Pálffy Károlynak milyen magyar katonasággal kellett együttműködni, milyen magyar katonasággal kellett harcolni, és azt hiszem, hogy ezek a kis részletek azért választ adnak arra is, hogy a 150 éves török uralom alatt miért nem sikerült nekünk saját erőből magyar katonassággal felszabadítani az országot. Na nézzük, azt mondja, hogy az első eseményt. Itt láthatjuk az időrendben, hogy a törökök az első időszakban olyan gyorsan történt a vár körül fogása, megszállása ugye a vár körüli területnek, vár elszigetelése, hogy a várban még szükség volt utánpótlásra, lőporból, élelmiszerből, még a törökök ugye abban is gondolkodtak, hogy akár embereket juttassanak be, katonákat juttassanak be a várba megerősíteni az őrséget. És ugye erre a legkiválóbb lehetőséget a Duna kínálta, mégpedig hajók útján, ugyanis ezek a hajók a Párkány felé oldalon végighajózva, a Párkányi ágyuk oltalma alatt keltek át az esztergomi vízivároshoz, és ott a törökök be tudták hordani a szállítmányt, be tudtak jönni a katonák. Ez gyakorlatilag egy rést jelentett a vár körül zárolásán, és ugye már 28-án Pálffy felderítő lovas, hogy ugye Buda alatt elfognak törököket, akik elmondják azt, hogy hajók érkeznek a várba. Úgyhogy Mansfeld először átküld a Duna túlsó partjára és az innenső parton is ugye meghatározza Aldobrandinnek azt, hogy ágyukkal meg puskásokkal zárják el a Dunát, és akadályozzák meg azt, hogy a törökök be tudjanak jutni. Így az első ilyen török próbálkozás az egy hajóval történik, ezt simán vissza tudják szorítani, vissza tudják verni. De aztán utána hírek jönnek arról, hogy egy jelentősebb török flotilla fog fölhajózni Budáról, és azok több anyagot hoznak magukkal. És akkor ugye láthatjuk itt az első idézetben, hogy Mansfeld meghatározza Pálffynak azt, hogy másfél ezer, tehát 1500 magyar katonával menjen át a Duna túlsó partjára, ugye a Párkányi oldalra. A Párkányi várat a törökök ekkor még védik. Tehát kerüljék meg Párkányt, átkelve a Garamon, haladjanak előre, és a Duna túlsó partján sáncolják el magukat az innenső parton, szintén kiépül ugye ott a Garam torkolata környékén egy sánc, ami ez a két sánc hivatott arra, hogy lezárja a Dunát a beérkező felmentő csapatoktól. És ugye itt jön a magyar sajátosság, hogy Pálffy kiadja a parancsot valószínűleg arra vonatkozólag, hogy 1500 katona menjen át a Duna túlsó partjára, kiadja az alparancsnokainak, a hadnagyoknak. Azok meg ugye leülnek, aztán megbeszélik egymás között, hogy szerintük mennyi katona kell a túlsó partra. És hát ebből a 1500-ból lesz körülbelül 500 reálisan. Annyian akarnak átmenni. És ugye átmennek, jön a török flotilla, hogy az első hajót sikerül megállítani, aztán utána a törökök kikötnek, partra száll belőle a Janicsár tengerészgyalogság, megrohanják a magyarok által védett sáncot, jelentős veszteséget okoznak nekik, 200-300 fő veszteséget okoznak nekik, a magyarok akkor visszahúzódnak, és a törökök gond nélkül be tudnak húzódni a kakati, ugye a Párkányi palánkba, és ott nagyon megörülnek nekik a Párkányiak, hogy kaptak így erősítést. Tehát itt nincs másról szó, mint hogy a fővezérnek, a főparancsnoknak a parancsát fölülbírálják beosztott parancsnokok, a saját fejük útján,
vagy a saját fejük után menve, és ami utána egy kudarchoz vezet, egy nagyon fontos, vagy egy nagyon a vár ostroma szempontjából egy elég kritikus dolog történik. És szépen leírja azt Istvánfi, hogy Mansfeld hogyan reagált erre. Ugye azt mondja, hogy Mansfeldnek kivált kép kicsiny búsulást hoza Pálfit, noha igen kedves egyébként, egyéb iránt a maga ítéletében erős vitéz, gyors ember, vala mindazonáltal, mivel kevesebb számú néped, hogy sem hagyatott vala neki oly nagy súlyos dolgoknak véghezvitele küldött, vala kemény beszédekkel megdorgállá. Jó lehet ő mindaz vétket, az hadnagyok századosainak elhallgatásának tulajdonítja vala. Tehát magyarul ez azt jelenti, hogy Mansfeld odahívta Pálfit, odaállította a szőnyek szélére, és írtózatosan leszúrta ezért az egészen. Mit tudott csinálni? A Pálfi meg vagy elmondta, vagy utána a saját táborába kivizsgálta, hogy ezeknek a hadnagyoknak meg századosnak elhallgatása, tehát ő kiadta a parancsot a hadnagyoknak meg a századosoknak, de azok utána úgy gondolták, hogy majd ők megoldják saját erőből, elég lesz oda annyi katona, nem érdekes, maradjatok itt, pihenjetek. Ugye 18.600 magyar katona van, abból azért másfél ezet át lehetett volna küldeni a túlsó partra. De ez nem történt meg. Tehát ez sajnos a színfalak mögötti történet, ettől függetlenül a 95-ös ostrom az egy dicsőséges véget ér, hiszen sikerül elfoglalni a várat, de látszik, hogy azért Mansfeldnek nehéz dolga van. Annak a Mansfeld Károlynak, aki egyébként a maga korában egy rendkívül különleges hadvezér volt, ugyanis nem ivott alkoholt egyáltalán, hanem tejet, meg gyümölcsöket, meg friss forrásvizet ivott, sőt, ugye Pálfit is megpróbálta lebeszélni egy párszor arról, hogy ő is alkoholt igyon. Na most annak idején nem azért ittak csak alkoholt, mert alkoholisták voltak, az már csak folyamadvány ennek a dolognak. Ez körülbelül úgy ment, mint mondjuk a 19. században, vagy akár mondjuk mint egy 50-60 évvel ezelőtt is, itt az esztergomi szőlőkbe, ugye megtermett az a 100 liter bor, azt el kellett fogyasztani. És aztán utána az naponta egy litert azért az embernek juttatott, nem tudom, lehet, hogy többet is. Ugye, bár itt esztergom, nem sok bort ittam még, de ugye ez volt a divat, tehát azért fogyott a bor. Tehát örökkorban kimondottan kellett bort inni az embereknek, mivel a vizek, a felszíni vizek azok általában szennyezettek voltak. És a korabeli borok azok nem is voltak olyanok, ami a mostani borokhoz fogható, tehát alacsonyabb alkohol tartalma volt, savanykásabbak voltak, nem annyira szállítható italok voltak ezek a maga nevében, hogy a tokai borok ennek köszönhetik a karrierjüket, hogy a magas alkoholfok miatt ugye nagyobb távolságra is szállítható volt. Ezek a helyi borok azért nem voltak annyira szállíthatóak, de azért, ha kellő mennyiséget fogyasztott belőle az ember, azért ez is megártott természetesen. Na most, hogy mennyire ártott meg, azt mutatja a következő eset. Tehát, mivel mondtam azt, hogy a magyar hajdukkal, tehát a magyar katonasággal Mansfeld csak áttételesen tudott kommunikálni ugye Pálfin keresztül. Magyarokat elsősorban az ostrom során a sánc munkákra, a sáncok őrzésére veszik igénybe, ugyanis a maga az ostrom lefolyása, tehát ahol sikerül rést törni ugye a falakon, egy ilyen leomlasztani a várfalat, oda utána egy rohamoszlopot szerveznek, gyalogosokból, jó kiképzett gyalogosokból, akik aztán utána fegyelmezetten végrehajtják a rohamot. Itt nagyon fontos a rohamnál az, hogy hiába lőnek le közülük akármit 30-40 százat, menni kell tovább a katonáknak, hiszen el kell érni azt a pontot, amikor erőfölénybe tudnak jutni a résnél, megtörik a védők, ugye itt jelenségben a törökök ellenállását, és be tudnak törni a várba. Ugye Balassi Bálint is egy ilyen előző évben, ugye 94-ben egy ilyen ostrom, egy ilyen roham során esett el, ahol a töröknek olyan erős, olyan nagy volt a tűzereje, annyi egy tűzsákot hoztak létre ugye a résnél, és olyan heves tüzelésbe kezdtek, hogy a rohamozók azok fedezékbe kényszerültek, aztán utána szép lassan visszaszorultak. Tehát itt nagyon fontos az, nem a fanatizmus, hanem a fegyelmezettség, hogy menjenek neki a résnek, és az egész áttekinthető legyen. Tehát olyan, mintha itt egy vonat indulna meg egy rés felé. Tehát úgy kell működni a dolognak. Na most a magyar katonasággal kapcsolatban voltak ebben az időszakban már kellemetlen tapasztalatok, ugyanis a magyar ember az nem hülye, tehát nem akarja magát lelövetni. Ha lőnek rá, akkor lefekszik a földre. Na de kúszni meg nem nagyon szoktak annak idején, meg ha egy katona lefekszik, akkor utána mindegyik lefekszik, akkor megáll a roham. Tehát itt olyan katonákra volt szükség, mennek előre, amikor lőnek rájuk. Na most, ugye mi történt ennél a bizonyos rohamnál? Ugye sikerül július 11-ére rohaméretre lőni a
vízivárosnak a falait, tehát egy rést lőnek rajta az ágyuk, ahova meg lehet indítani a rohamot. Ilyenkor általában az ostromárkokat, amik közelítenek a fal felé, azt e felé a rés felé hajtják tovább, hogy az árokba viszonylag védetten a tűzfegyverektől tudjanak előre vonulni a katonák, és az utolsó 50-60 méteren kell ilyen kiugrani az árokból, és akkor berohanni a résbe, és ott megvívni a harcot. Na most összeállítják ugye a magát a rohamoszlopot, hogy a Mansfield összeállítatja a rohamoszlopot. Ugye látjuk az időpontot, hogy július 11, tehát az azt jelenti, hogy kéthetes munka van mögötte, kéthetes előkészítés után jutottak el végre oda, hogy meg lehet indítani ezt a rohamot. Ugye a környező sáncokban, a környező árkokban pedig ott vannak a hajdok, akik biztosítják oldalról esetleg a török betöléssel szembe. Azok a hajdok, akik hát a nyári melegben, itt a júliusban az elég szomjasak, úgyhogy fogyasztanak rendesen a környék boraiból. És ugye mi történik? Ugye az történik, hogy azt mondja, hogy igen, Kimidőn a ő vitézevel sok dobok zengésével magát harchoz készíti, tehát összeáll a rohamoszlop, és immár helyhez közelebb érkezik. A magyar gyalogok különféle helyekről egyesleg előfutamának, és keresztes, kosul, svakmerőképpen a belgákhoz adák magukat, és mivel semmi rendtartás nélkül a többiek rendelt seregekbe rohannak vala, ártalomra inkább, hogy mintsem haszonra, segítségre valának. Mit jelent ez a leírás? Ez azt jelenti, hogy a vallonok megindulnak egy zárt rohamoszlopba, és egyszer csak a hajduk ugye úgy gondolják, hogy ebben a rohamban nekik is részt kell venni. Tehát a különböző odafutó árkokból összegyülekeznek, és kisebb-nagyobb csoportokba hangos hújogatással rohannak a belgák felé, hogy ők is be akarnak állni a rohamoszlopba. Most ennek ugye mi a hatása? Hát azért idegenkedtek a keresztény seregek a hajduktól, mert hogy úgy néztek ki, mint a törökök. Ugyanis hát zsákmányolt ruhákba jártak sok esetben, vagy egymástól vették, ugyanannál a szabónál készítették a ruhájukat. És ugye ezek a viszonylag jól kiképzett, de nem fanatizált, hanem mondhatni azt, ilyen drill alatt tartott vallongyalogosok, mivel nem értették a magyar nyelvet sem, meg a törököt sem általában, tehát az ő szempontjukból az, hogyha valaki mit magyar üvöltött mellettük, az körülbelül olyan volt, mint hogy a török üvöltött volna, meg hogy még úgy is nézett ki, mint a török. Tehát ezek a szegény gyalogosok, ahogy ott beálltak a rohamoszlopba, és rákoncentrálva a rohamra mentek volna előre, nem törődve a golyókkal, azt látják, hogy oldalról mindenféle ilyen kósza, üvöltő, enyhén kapatos csapatok rohannak beléjük, és hát meg voltak róla győződve, hogy itt egy török kirohanással állnak szembe, tehát magyar a rohamoszlop egy pillanat alatt szétesett. Tehát az a kéthetes előkészítés, ami zajlott az ostrom során, az egy pillanat alatt, 10 perc alatt semmivé lett. Ugye ezt utána végignézte Mansfeld és Pálfi is, ugye méltó búsulással keserítettvén azokat, kik ő hagyásán kívül vakmerül való előremenésének okai voltanak, mindenütt a táborszerete keresték, hogy az többinek példájára erősen megbüntettetének. Magyarul Mansfeld ott dühöngött, valószínűleg földhöz vágta a kalapját, üvöltött, és utána kiadta a táborba azt, hogy keressék meg az összes katonát, az összes hajtót, akik részt vettek ebbe a támadásba, akik miatt összeomlott a roham, és aztán utána példás büntetést kaptak, hát az a példás büntetés az valószínűleg az életükbe került szerencsés esetben, hogyha még meg nem kínozták őket mellette. Tehát ez a két példa is azt mutatja, hogy egy városom azért nem volt könnyű dolog. Tehát nem csak abból állott, hogy körbevették a várat, mint az Egri csillagok című filmben, és akkor elkezdték lőni a várat, aztán utána rohantak oda létrába, és fölmásztak a falakra, hanem bizony a katonasággal is meg kellett küzdeni. Tehát egy parancsnoknak nagyon komoly feladat volt az, hogy a katonáit rá tudja venni arra, hogy a parancsot végrehajtsák normálisra. Hogy amikor végrehajtják a parancsot, akkor úgy menjenek a dolgok, hogy az utána ahhoz vezessen, hogy sikerüljön elfoglalni a várat. Most ugye Mansfeld egy kiváló, mondtam, hogy kiváló hadvezér volt, és voltak neki nagyon jó ötletei is. Ugye a vízivárost a Hévíztó felől ostromolták a seregek, és ott volt egy egész hosszú partszakasz a Duna felé. Ugye ott is voltak már törések, most ahhoz, hogy a víz felől is tudják ostromolni ezt a falszakaszt, ezt a városrészt, annak érdekében Mansfeld építetett egy hajót. Ők pedig egy elég jelentős méretű hajót, amit vastag deszkákkal erősítettek meg, fegyverekkel. Ez gyakorlatilag egy vízi ostrom torony volt.
Ugye annak idején is gyakorolták azt, hogy építettek, már az ókortól kezdve ez gyakorlat volt, építettek olyan ostrom tornyokat, aminek a felső szintje az majdnem a falakkal egy magasságban volt, megtöltötték katonával, hogy odatorták, tolták a falakhoz, csapólétránk voltak, és arról ostromoltak viszonylag védetten, tehát ez sokkal biztonságosabb volt, mint hogyha létrán kellett volna fölmászni. Itt jelen esetben egy hajót építettek át egy ilyen vízi ostrom toronnyá, ami egy nagyon komoly munka volt szintén, ugye a műszaki katonák ezt megcsinálták a Kis-Dunaágba, utána a roham időszakában megrakták katonával, ugye, leúsztatták a víziváros falaihoz, hogy onnan is rohamozzanak. Na most ugye mi történik? Ugye azt mondja, hogy ott látszik fölül, hogy a hajónak a leírása, hogy a vízen alá bocsátották, és akkor azt mondja, hogy a hajó is, mely puskás vitélőző néppel teljes vala, mely vízen alá bocsátottnak lenni, mondák, midőn Mansfeldnek nézetére és a parttól való kényszerítésére már lerontatott kőfalaktól nem messze vala, gyalázatosan és rúztulutul, az vitézlő néptől pusztán hagyatva nem csak maga, de az egész had reménységét és várását hiába múlt és szerencsétlen következtetéssel megcsúfolá és megcsalá. Magyarul úszott le a hajó, törökök elkezdték lőni a hajót, a katonák meglehetősen, és ezek nem magyar katonák voltak, ezek valószínűleg vallonok, meglehetősen bizonytalanul érezték magukat a hajóba, úgyhogy beugráltak a vízbe, aztán elúsztak onnan, és ott hagyták a hajót a törököknek szabad prédaként, akik aztán utána ugye az esti órákban, amikor az a hajó kisodródott egy kicsit a part közelébe, és ott megfeneklett, akkor kimentek csónakokkal, fölgyújtották és elsüllyesztették. Tehát az, amin a sereg, ugye a fővezér parancsára napokat, heteket dolgozik, hogy egy ilyen hajót megcsináljon, ami egy csodafegyver lett volna maga nemében, hát az bizony megint 10 perc alatt tönkrement, ugyanis a katonák elhagyták, bizonytalanok voltak a hajó fedélzetén. Nos, érdekessége még ennek a 95-ös ostromnak, hogy Istvánffy Miklós itt említi először, hogy petárdát használtak volna Esztergom ostrománál, aminek a felhasználása a nedves időjárás miatt nem került sor. És meg kell, hogy mondjam, egy kicsit megkevert engem ez a petárda említés, ugyanis Istvánffy néhány lappal később, amikor a Tata 1597-es ostromáról ír, akkor megjegyzi azt, hogy Tata ostrománál alkalmaznak először petárdát a keresztény seregek. Tehát egy munkán belül egy történetíró egymás magának, saját magának mond ellent. Látszólag. Na most, és ez az is fontos volt, mert ugye évek óta részt veszek a Tatai Patara játék előkészítésében, levezetésében, ugye ez hagyományőrző játékról van szó, és ott egy kardinális kérdés az, hogy az a Tatai Patara, a Tatai Petárda, az tényleg ott került először alkalmazásra, hogyan volt, hogy történt. És ugye az Istvánffy leírás, ez mindig így megkavart, ez ugye ott lappangott, hogy itt valami nincs rendben. De aztán az elején mondtam, hogy Istvánffyt szó szerint kell elolvasni, aztán értelmezni. És ugye, hogyha megnézik itt ezt, akkor itt egy nagyon fontos dolog, hogy ez nem olyan petárda volt, mint amit Tatánál alkalmaztak. Tehát nem egy bronz testű petárda, hanem leírja azt, hogy faeszközből, gerendákból, merővassal összefogatván rézágyú módjára faragtatott szerszám. Tehát ez az a bizonyos magyar találmány, amit a 16. században több városrománál is alkalmaznak magyar vitézek, ez a faágyú. És ami például a Discovery-n egyszer volt egy, nem is tudom, ez a lehetetlen, vagy ilyen gyorsan, a mítoszvadászoknak volt egy olyan része, amiben a kelet-európai forrásokra hivatkozva csináltak egy faágyút, hogy itt általában nálunk faágyút használtak. Valószínűleg arról van szó, hogy a vár kapuk berobbantására először feltételezés csak lőporos hordókat alkalmaztak. És a lőporos hordónál, amit a dongákat, hogy összefogja az abroncs, ugye nem ott veti szét általában a hordót, hanem a fenéklapokat lövi ki. Valószínűleg először a hordókat pántolták meg, az alját is, és ugye egy fenéklapot fordítottak a várkapu felé, a hátsó lapot azt pedig átpántolták. És aztán utána rájöttek, hogy felesleges hordót alkalmazni, sokkal jobb az, hogyha egy erős tölgy röngből csinálnak egy mozsár formát, és aztán utána azt pántolják meg, mint egy hordót gyakorlatilag, és utána azzal robbantják be a falat, vagyis a kapukat. Tehát ez a bizonyos petárda, az sajnos itt a magyar terminológiában egy
egy ilyen problémás dolog, hogy a faágyú meg a petárda az nem ugyanaz. Első ránézésre ugyanúgy néznek ki, ugyanarra is használják a kettőt, csak valószínűleg ez a faágyú, ez a magyar találmány, ez a pántolt tölgyröngből, vagy valamilyen erős farangből faragott testű robbantóeszköz, és majd aztán utána valószínűleg német alföldről kerül ide, vagy hát Nyugat-Európába kerül be a bronz harang testű petárda, amit majd aztán utána Tatánál alkalmaznak. Tehát lényeg az, hogy itt 1595-ben Esztergomnál már próbálkoztak volna egy ilyen faágyúval, tehát Mansfeld egy magyar fejlesztésű harceszközt alkalmazott volna. Ez valószínűleg Pálfitól érkezett, tehát Pálfi lehetett az, aki ide kommendált ezt a faágyút, hogy ezzel is tegyenek próbát, ami aztán nem sikerült. Na most török oldalon sem mentek azért teljesen úgy a dolgok, ahogy annak kellett volna. Ugye Cselebi írja, Káti Cselebi írja a krónikájába azt, hogy amikor augusztus 4-én sor kerül az ütközetre a felmentő sereg, ugye ezzel a 15-16 ezer fős török felmentő sereggel, akkor Szinán Pasa fia, akit kineveznek hadszintér parancsnoknak, Szerdárnak, ő hát nem áll a helyzet magaslatán. Tehát meglehetősen fél a magyarok, vagyis a keresztényekkel való összecsapástól. Úgyhogy éppen ezért reggel a ütközet napján lerészegedett. Tehát ez egy Mohamedán vezérnél ez egy eléggé elítélhető cselekmény. De félt. Tehát berugott. Utána, amikor kiment a felsorakozott katonák elé, akkor hát ugye dülöngélt egy ideig a lóhátán, meg a ló is kicsit rázta, és elkezdett hányni a lóhátán. Ezt egy török forrás írja le. És aztán utána ugye csak annyit tud mondani, hogy induljatok, de hát a katonák meg a nyelvüket nyújtogatják rá, és akkor a vezértársak is ugye mondják, közöttük például a szigetvári terjéki Hasszán Pasa, aki meg egyébként megkábítószeres volt, mert ugye ópiumot szívott, tehát a terjék is onnan jön. Tehát azért nem voltak itt se, hát hogy mondjam, tehát nagy emberek voltak azért a török oldalon is. Na, a lényeg az, hogy aztán utána elveszítik ezt az összecsapást a törökök, hiszen a keresztény sereg nagyon jó felkészülten kivonul a fogadásukra. Ugye erre az összecsapásra valahol ott a Látóhegy és a Strázsahegy közötti részen került sor, mindegy, ez a vázlat is mutatja nagyjából. Ugye a törökök Piliszentkereszt Szentlélek érintésével itt a Szentléleki patak völgyében érkeztek le ide az esztergomi síkra, utána letáboroztak, és itt ezt a 15-16 ezer fős sereget két részre osztották. A sereg egyik része az a Maróti gerinc és a Vaskapuhegy közötti völgyben jutott át a Szamárhegy fölé oldalra, és akkor Szentgyörgy mező felől próbált betűrni a várba, míg a főerők, a tüzérség, a gyalogság, azok pedig itt a Strázsahegy és a Látóhegy közötti síkon, hát Sashegy közötti síkon vívták a harcukat. Ennek a megkerülő csoportnak sikerült részben, tehát szétszóródtak, már elfoglalták az itt lévő sáncokat, és utána sikerült egy jó párnak bejutni a várba, de aztán sokan szétszóródtak, ugyanis a lovasokon ilyen bőrzsákok voltak lőporral megtöltve. Nem vetítettem ki, de van egy leírásunk arról, hogy a keresztény harcosok rájöttek arra, hogyha a puskával vagy pisztolyát, inkább valószínűleg puskával rálőnek ezekre a bőrzsákokra, akkor a becsapódástól a lőpor föl tud robbanni, ütközéstől. Utána néztem egyébként, tehát a korabeli magas salétrom tartalmú lőporok tényleg képesek erre, hogy ütődésre robbanjanak. És hát meg ezt egy forrás leírja, hogy utána a vitézek, azok a keresztény vitézek nagy kedvel vadásztak a bőrzsákos törökökre, és azt élvezték, hogy amikor eltalálják, akkor nagy tűzijátékkal fölrobbannak a törökök. Tehát jót mulattak itt a augusztusi estében a vitézeink. Na, tehát török oldalon sem ment azért teljesen minden rendben, lényeg az, hogy be tudtak jutni, és innen kapcsolódunk be, ha jól emlékszem, a terepkutatásba, ugyanis az, hogy a török felmentő csapatoknak egy ilyen nagy kerülőt kellett tenni, az annak volt köszönhető, hogy Mansfeld Károly kiépítetett egy sáncrendszert
Szent György mezőtől, tehát a Duna partjától, egészen föl a Vaskapu hegy alatti fennsíkig, és gyakorlatilag ez az ostrommű, vagyis hát ez a sáncmű, ez megakadályozta azt, hogy a törökök közvetlenül megkerüljék a hegyoldalban a keresztény csapatokat. Most előadásom további részében, szerintem most jön Árpi, és akkor utána folytatjuk a terepkutatással. Olyan szívesen hallgattam volna még professzor urat, csak egy pillanatra szakítom meg. Említette itt a bort, igaz elég sajátos összefüggésben a most tárgyalt dolgokkal, de ami így volt, az így volt. Úgyhogy a Balassi Bálint borivóknak való, ez az alcíme ennek a versnek. Áldott szépünk közben, gyönyörű ideje, mindent egészséggel látogató ege, hosszú úton járókat könnyebb időszele. Te nyitod rózsákat megillatozásra, néma filemile torkát kiháltásra, fákat is te öltöztetsz sok színű ruhákat. Néked virágoznak, bokrok szép viholák, folyóvizek kutak, csak néked tisztulnak, az jó, ha marhovak is csak benned vigadnak. Sőt, még az végbeli jó vitéz katonák, a szép szagú mezőt kik széllyel bejárják, most azok is vigadnak, s az időt múlhat. Újul még az föld is mindenütt te tőled, tisztul homályától az ég is te véled. Minden teremtett állat megindult e benned. Jó időt élvén Isten kegyelméből, dicsérjük szent nevét fejenként jó szívből. Igyunk, lakjunk egymással, vígan szeretetből. Ez volt itt a cser. Borivásról volt szó, és amikor itt a katonák egy kicsit megpihentek, és a füvön töltötték az időt, akkor bizony azért sokféle gondolat eszükbe juthatott. Így volt ez a janicsárokkal is. És volt olyan janicsár, akinek az énekét még ma is sokfelé ismerik Törökországban, ugyanis hát Ankara mellett, ugye Esztergom várának a mását fölépítették ezek a török testvérek nem olyan régen. És ez egy török virágéneknek mondható, Esztergom Kalézi, Esztergom váránál, így szól ez az ének. Úgyhogy most az egészségére ennek a hölgynek, akire gondolt a janicsár. És ha ez megvolt, akkor más következik. Esztergom Kalézi Biredilberamán, Szóbásidurákamán. Kemirér güllümű Biresamána, Bir sínszifirák. Kemirér güllümű Biresájamán,
Róza ismét. A 95-ös ostrommal kapcsolatban régóta ismert már Claudio Cograno-nak a tollrajza, vagy egy ilyen kézi vázlat, kézzel készített vázlatrajz az esztergomi ostrom művekről. Most ha ránézünk erre a térképre, akkor beazonosíthatunk rajt több ma is létező objektumot. Itt van a vár maga, várral szembe a Szent Tamás-hegy. Ez itt a béketér, tehát a volt érseki téglagyárnak, vagy tégla égetőnek a bányája, bánya része, tehát akkor meg volt a domb maga. Ugye mögötte a Kuklender, aztán ez a Szentgyörgy-hegy, ugye, ami most a bánom, itt szőlők voltak, ugye Szentgyörgy mező fölött szőlők húzottak, és ugye kezdődik maga a hegy, a Vaskapu-hegynek a lejtője, ahol a keresztény csapatoknak a tábora, meg a sáncrendszer húzódik maga. Nos, több erődítményt láthatunk itt, föl egy elkülönült erődítményt is, és az a kérdés, hogy hol húzódhattak ezek a sáncok. Mert ugye egy könyvben, egy tanulmányban ez egy nagyon jó illusztráció, hogy így nézett ki a sáncrendszer, csak ott kezd az egész érdekessé válni, hogyha kimegyünk a terepre, és megpróbáljuk beazonosítani azt, hogy az hol volt, és egyáltalán látszik-e belőle manapság valami. Na most, ha jobban megnézzük ezt a rajzot, akkor hát ez egy tollrajz, tehát mindenféle vonások vannak rajt, ellenben, hát most lehet, hogy hisznek vagy nem hisznek nekem, itt nekem föltűnt egy ilyen villás elágazás, tehát egy olyan vonal, ami villába folytatódik. Aztán itt ezen a részen megint van egy ilyen vonal, ugye, ami a domborzatot jelezné, de ez egy másfajta, ilyen vékonyabb, többszálas vonal. Az a feltételezésem, hogy itt a hadmérnök egész pontos ábrázolást adott a hegyoldalról, és ugye ez egy mély út, ami vezet föl a Vaskapu felé. De ugye a mély utaknak a mélysége az jelzi azt, hogy mennyi idő óta használják ezeket. Ugye fönn a Galagonyásba csatlakozik bele a mély út, ugye, ami aztán utána ott az Orbán Kápolnánál ér ki, és akkor megy utána a Kincseshegyen keresztül minden. Az egy középkori útnak a nyomvonala. Nem tudom, Horváth Pista itt van? Bocsánat. Itt akkor Pista majd megcáfolni, megerősít. De ugye ott a csurgókutat a törökök használják a víznyerőhelyként, ahol ott az Orbán Kápolna környékén egy középkori falu nyomai vannak. Tehát lényeg az, hogy ezek a mélyutak itt az esztergomi lőzbe bevágódásnak a mértéke az jelzi azt, hogy milyen régóta használják. Na most, ha ránézünk a térképre, akkor láthatjuk azt, hogy ez a bizonyos Y alakú, hát csak itt fordítva van a térkép, bocsánatot kérek érte, tehát ez a bizonyos Y, ami jön fölfelé. Tehát ez az a bizonyos Y-alakú hegy, ami jön föl, vagy a mélyút, ami jön föl a Vaskapuhoz. Tehát ez bizonyos szempontból adhat egyfajta támpontot. Most a másik kérdés az, hogy vajon azon túl, hogy ne lehessen megkerülni az ostromtábort, mi vitte még rá a Mansfeldet, hogy egy sáncrendszert építetett ide a hegyoldalba. Erre én azt gondolom, hogy a válasz az a forrás, aminek én nem tudom pontosan a nevét, találtam térképeken, régebbi térképeken, ezt nevezik Szent János kútnak, ezt a felső forrást. És hogyha ma is arra elsétálunk, akkor több ilyen vízzel telt gödör van, sőt, ugye egy mély vízmosás vezet le a kusztus felé. Tehát, vagy hát legalábbis ide, ez inkább a kettős pince lenne, itt lett a kettős pince, tehát valahol itt tér ki egy ilyen mély víz mosás. Tehát ami mutatja azt, hogy itt a hegyoldalban bővízű források fakadtak. Mi volt ennek a jelentősége? Az lett a jelentősége, hogy a Ortelius többször megemlíti azt, hogy a törökök éjszakai támadásokat indítanak a sáncrendszer ellen annak érdekében, hogy lovakat elhajtsák. Ugyanis a keresztény erők igen nagy létszámú lovassággal rendelkeztek, és a lovakat fölvitték ide a hegyoldalba. És ugye ez a sáncrendszer, amit kiépítettek, ez nem kis részben a lovak védelmét, az elhajtásai védelmét szolgálta. És ugye ez volt az a forráscsoport, ami lehetőséget adott arra, hogy ott itassák ezt az állatállományt. Ez egy feltételezés részemről. Na most, ez azért is érdekes, ez a bizonyos forráscsoport, hogy ennek mi lehetett a neve. Ugye ott
Tehát ott a vaskapu egy oldalba fölbukkant több pénz a János kút, János elnevezés. Na most a korabeli térképen, rázlaton a felső erődöt, mindjárt visszalépek, tehát ezt a bizonyos L-lel jelzett felső erődöt a kartusba Szent János erődként nevezik meg. Most a vár történeti kutatások, vagy mit tudom, vár történettel foglalkozó honlapokon rendre fölbukkan a Sípolóhegy megjelölése, ugye ott a Vaskapuhegy alatt, hogy ez azonos a Szent János erőddel. Tehát, hogy az lenne ott a Szent János erőd. Ugye több helyen is találkozhatunk vele az interneten. Sípolóhegy, mint Szent János erőd. Igen. És ugye erről a erődítményről, aztán itt az egyik honlapon megjelölve, tehát erről az erődítményről, a Szent János, tehát erről a Sípolóhegyi erődítményről készült egy fölmérési rajz is, ami ugye azt mutatja, hogy különböző ilyen szögletes nyúlványai vannak ennek a most bozótos, nehezen áttekinthető hegynek. Vannak rajta ilyen töltésfélék a tetején. No, az igazat megvan, amikor följártam a helyszínen, akkor én nem kételkedtem abba, hogy akkor ez a Szent János erőd, tehát valahol a környékén kell keresni ugye azokat a bizonyos sáncokat. És ahogy elkezdtem bejárni ezt a dombot, föltűnt, hogy amit nem ábrázol ez a térkép, hogy ez a fölmérés, hát remélhetőleg nem azóta építették hozzá, de a Vaskapu felé eső oldalon, tehát erre fele van a Vaskapu, felé eső oldalán ennek az erődítménynek van egy ilyen képződménye. Ez teljesen olyan, mint egy sáncnak az indítása, egy sáncvonalnak az indítása. Tehát mint egy töltésnek az indítása, mint hogyha levágtak volna. És ez a töltés az elvileg itt jönne végig ezen a gerincen. Most a gerinc alatt teraszozásnak a nyomai vannak, tehát jelentős földmunkákat végeztek ott bármikor is, valamikor. Tehát elképzelhető, hogy esetleg, hogyha itt futott is egy sánc, akkor azt egy-egybe eltüntették onnan. Kertészeti célból, vagy szőlőtelepítés, vagy bármi más céljából. Ettől függetlenül ez a gerinc, ez katonai szempontból rendkívül alkalmas lenne arra, hogy itt egy sáncot vigyünk végig, ugye? Tehát lényeg az, hogy itt van egy indítás abba az irányba. Aztán ha átmegyünk ennek a Sípolóhegyi sáncnak a túlsó oldalára, akkor ott van megint egy másik sánc vonal. Hát nem tudom, mennyi látszik ebből. Ez a teteje neki, és ez meg az alja. Hát elég nehéz fényképezni ezeket a avarra borított objektumokat. Lényeg az, hogy ott van egy ilyen lapos sánc, ami megy a földút felé, talajút felé. Itt van. Tehát ez a két, tehát most fönnállok a tetején ennek a sáncnak, és ott van a két oldal, és ugye megy az út felé. Most elindultam az úton, és tovább mentem, és lám, érdekes, hogy a folytatásában meg volt egy sánc, aminek olyan a formája, hogy itt van egy törés benne. Itt ugye miért érdekes ez a törés? Hát azért, mert valószínűleg ez azt jelzi, feltételezem, hogy itt ment egy gerenda palánk, ami mögé földet töltöttek, azon álltak a lövészek. Tehát, hogy ennek a profilja, ez nagyjából megfelel egy korabeli sáncnak. Hogy néz ki ez alulról? Hát, amennyi látszik belőle. Tehát ez egy elég monumentális, ilyen kb. 8 méteres sáncolás lehet. Ez fönn van most még a megtekinthető bármikor fönn a Vaskapu alatti részen. Ez konkrétan ugye hol van, azt mondja, hogy hát itt ezen a részen. Itt barnával jelezve. Ja, azt mondja, hogy ezen mi látszik? Itt a Vaskapuhegy, itt jön föl az út, itt van ez a nagy rét, az autóparkolóval Sípolóhegy, és ha elmegyünk a Sípolóhegynek a másik oldalán, akkor itt van egy ilyen murvázott talajút, ami megy le a Holopkúthoz, és itt ezen az oldalon húzódik még most is jól láthatóan ez a sánc maradvány.
feltételezem, hogy ez egy törökkori sáncnak a maradványa. Elkezdtem bejárni ezt az alsó részt is, hát ott már a szőlőművelés meg a kertművelés miatt nem nagyon maradt nyoma, ellenben némelyik helyről egész jól látszik, hogy itt egy gerinc fut lefelé. Ugye itt ez a János kút, vagy a forráscsoport fölött fut lefelé egy gerinc egészen a hegy aljáig. Valószínűleg annak a gerincnek a tetején vitték tovább ezt a sáncot, kisebb erődítésekkel megtoldva még ezt. Meg hát nem is nagyon lehet ott mászkálni, mert magánkertek vannak, tehát nem lenne jó, hogyha bárki is ott lelőne engem, mert ugye manapság már lehet ilyen otthonvédelmi eszközök, ilyen gumis puskákat tartani, most az embert hátba lövik egy 18 mm-es gumigolyóval, az nem egy kellemes érzés, tehát annyit azért nem ér a dolog. Na tehát ott van ez a bizonyos sánc. Most mi ennek a következménye, hogyha ezt végig gondoljuk? Ugye az a következménye, hogy ha ennek a sípolóhegyi sáncnak van folytatása két irányba is, sőt itt egy sánc maradvány is van még, akkor ez nagy valószínűsége nem lehet a Szent János erőd, az a Szent János erőd, ami magányosan áll valahol. Ugye azt írja róla Istvánfi, hogy a Szent János erődöt úgy építették föl, hogy Mansfeld fölment a hegyre, ugye amit Látóhegynek hívtak, meg Szőlőhegy, ugye nagyon sok szőlő volt már akkor is rajt, aztán később a katonák róla Károlyhegynek nevezték el ezt a hegyet, úgyhogy a Vaskapuhegynek lehet akár Károlyhegy is az akkori neve, elfogadhatjuk ezt. Tehát fölment, körülnézett, és aztán kiválasztott egy olyan pontot, ahonnan nagyon jól belátható a környék, és belátható a Budáról jövő út. Hát manapság, hogyha fölmegyünk oda a Vaskapu környékére, akkor egy olyan pont van, ahonnan biztos, hogy belátható minden. Ugye nem véletlenül van ott a Vaskapui menedékház, hiszen ott van egy szikla, ami egy teraszt képez eleve azon a részen. Feltételezem, nem tudok rá bizonyítékot, elég jelentős talajmunkák történtek ott a Vaskapui menedékház kiépítése során, sőt korábbi kertészeti, vagy ilyen valami növénytermesztésnek is látszanak a nyomai. De én feltételezem azt, hogy ez a bizonyos János erőd, ez fönn volt a Vaskapu menedékház térségében, ahonnan szépen be lehet látni az egész környéket. És gyakorlatilag a Sípolóhegy az nem más, mint ennek a sánc rendszernek, sánc vonalnak egy ilyen sarok erődje. Tehát nem vitatva az, hogy valóban egy törökkori erődítményről van szó a Sípolóhegy esetében, de az nem a János erőd, hanem az egynek az erőd vonalnak, sánc vonalnak egy darabja. Na most még egy érdekesség, és ez az utolsó gondolat, amit ma elmondok, hogy ott Esztergom környékén jártamba, a régészeti topográfia is említi azt, hogy a Látóhegyen, tehát a Látóhegy, ami ugye a Sorshegy folytatásában van, itt a Diósvölgy fölött emelked, vagy magasodik ugye ez a gerinc, aminek a vége a Látóhegy. A Látóhegyen van egy olyan akár mesterséges kúp, kis kúp, amin valószínűleg valami épület állhatott, valami őrtorony, vagy egyéb ilyen más, sőt korabeli ábrázolásokon is előfordul ennek az építménynek a megjelenítése, amit aztán utána van, aki a Strázsahegyre helyez, no mindegy. Tehát lényeg az, hogy a Látóhegyen van egy ilyen kis kúpa a hegynek a dobogókai út felé eső végén. Itt a Szémóhegy alatt, tehát a Orbán kápolnától, hogyha megyünk föl a Kőolja dűlőbe, akkor itt a Szémóhegynek van egy a legalsó nyúlványán, van egy nagyon markáns kis mesterséges domb, ami körül van árkolva, és onnan egész jó kilátás van a területre. Csak úgy érdekességképpen, ugye a Látóhegyjel kapcsolatban is fölmerült az, hogy esetleg annak is köze van mondjuk ez a János erődhöz, hogy oda is raktak ki valami őrállásokat, vagy olyan figyelők lehettek ott, hiszen a neve is azt mondja, hogy Látóhegy. Bár ugye a források szerint korábban a Vaskapuhegynek is Látóhegy volt a neve, még mielőtt Károlyhegyet csináltak belőle a keresztény csapatok. Nem, de esetre bejelöltem ezt a két kis kúpot a Google Earth-ön. Hát egy két pontot már össze lehet kötni, de érdekes mondani, hogyha összekötöm ezt a két pontot, akkor az pont a Kincseshegy kúpján megy keresztül. Azt, hogyha meghosszabbítom, akkor meg a Cserepest, kis Cserepest éri el, és ugye ez már a legvadabb dolog, hogy hát nem annyira vad, de a Fehérhegyi menedékházhoz ér ki nagyjából. Ebből két objektum az nagy valószínűséggel tényleg valamit tartalmazott, valami figyelőhely lehetett, a Látóhegy és a Szémon alatti kis kiemelkedés. És ugye itt a Kincseshegy
csúcsán is van, látszanak földmunkák, de ott ilyen másik világháborús lövészákot is, vagy ilyen állást is építettek, tehát ott azért egy el van túrva ez a terület. A Cserepeshegy tetején megint másik világháborús állások vannak. De én azt gondolom, hogy nem elrugaszkodott ötlet az, hogy ha feltételezzük, hogy az esztergomi várnak volt egy ilyen jelzőrendszere. Tehát egy egyenesre fölfűzve őrhelyekkel. És ugye itt azt mondja, hogy a Szémon oldalából nem lehet rálátni a látóhegyre, ellenben, hogyha a Kincsest beillesztjük ide pont a Kincses kúpját, akkor ez egy ilyen közvetítő állomásként működhet. Tehát lehet, hogy volt egy ilyen jelzőrendszeri Esztergom határában, és ugye ennek a emlékét őrzi ez a látóhegy megnevezés is többek között, mert ugye ez igen nagy távolságra ahottól a vártól, hogy ott bármilyen komolyabb erődítmény is legyen. De ez tényleg csak egy feltételezés. Most aztán persze az se biztos, hogy ennek egyegyenesre kéne fölfűzve lenni, de mondjuk, hát nem tudom miért jó az, hogyha egyegyenesen van. Lehet, hogy azért, mert akkor tudják a katonák, hogy merre kell nézni éjszaka. Majd lehet, hogy egyszer ferences diák, akkor kimegyünk ilyen éjszakai túlélőfoglalkozásra megint, azt akkor jelzünk egymásnak lámpákkal, hogy ez mennyire működik. Nos, tehát ennyit szerettem volna elmondani itt Esztergom 1595-ös ostromával kapcsolatban. Tehát egyrészt a forrásokat, hogyha jobban, tehát alaposabban elolvassuk, akkor láthatjuk, hogy milyen nehéz feladat volt a vezérek részéről egy ilyen ostromnak a megszervezése. Tehát rengeteg gonddal, fáradtsággal járt. Azt is láthatjuk, hogy a vezéreknek is voltak emberi gyengeségeik, ami aztán megjelenik azért a forrásokba is, tehát nem csak híroszokról írnak. És ha elmegyünk kirándulni, akár most hétvégén is, akkor én javaslom azt, hogy keressék fel ott a Vaskopuhegy tövében ezt a Sipulóhegyet, a hozzátartozó sánccal, nézzék meg, cáfolják meg, hogyha nincs igazam, legyen véleményük róla. Meg érdemes megnézni akkor ott a Szémóhegy tövében ezt a kis kúpot is, elég látványos. Valószínűleg ezeknek valami köze van ez az ostrom tevékenységhez, bár Esztergomnak azért volt egy jó pár ostroma, tehát bármikor is kiépíthették. Köszönöm szépen a figyelmet! És ha valakinek kérdése van, akkor tegye föl. Ha tudok, válaszolok. Kérdésen lehet gondolkodni még, amíg meghallgatjuk Árpit. Én édes hazám, te jó Magyarország, ki kereszténységnek viselet pajzsát. Viselsz pogány vérrel festett éles szabját, vitézlő oskolom, immár Isten hozzád. Tépenik szerzettem, átkozok sok verset, bónál kik egyebet nekem nem nyertetek. Tűzben, mint fejenként, égjetek, vesszetek, mert haszontalanok, jót nem érdemletek. Ó, én édes hazám, te jó Magyarország, ki kereszténységnek viselet pajzsát. Viselsz pogány vérrel festett éles szabját, vitézlő oskola, immár Isten hozzá. Az idő ósága nevel magas fákot, mint tér után nyárhoz kórokra virágot. Így koporsó terjeszt hírnek, névnek magot, halál sötétjéből hozván rá világot. Ne várt hát éltedben, bár nagy érdemű légy,
hogy itt holtod előtt nagy becsületet védj. Híredet, nevedet tapodja sok irigy. Mindazáltal jól légy, s mással is sok jót tégy. Bízd az jövendőkre érdemed jutalmát, s ha szolgáltad időd vékony alafát ád, te azt célra vigyázz, s azt centrumot találd. Ne várd halandóktól, s az Úristen megállt. Mennye is erege, boldog tiszta lelke, az orra örökké, kik az égben néztek, ő teteljes szívből, ti mind dicsérjétek. Fényes napvilága, ez világ fáklyája, szép holdéj lámpása, csillagok sok száma, az Úrnak szent nevét mindörökké áldja. Világ fejedelmi, urak és főnépek, kik községgel bírtok, s néki törvényt tésztek. Örökké az Urat, ti mind dicsérjétek. Mert ez az az, kinek hatalmában az ég, néki enged tenger, menj s földi kereks. Segéli hövét, mint mennyei felség. Ezt azért híve, Úrnak szent serege, kik leginkább vagytok néki szerelmében. Örökké szent nevét dicsérjétek,